Úgy látszik, hogy az elkövetkezendő években tele leszünk God of War játékokkal. Ugye pár hete kijött a 2D-s God of War, bejelentették a remake-et, ami 2-3 éven belül valószínűleg érkezik. Tudjuk, hogy érkezni fog a God of War legújabb része, ami elvileg a pletykák szerint Egyiptomban fog játszódni, viszont a legújabb pletykák szerint meg lehet, hogy már jövőre érkezni fog egy új God of War játék, ahol Kratos feleségét fogjuk alakítani, Faye-t. Faye nem sokat szerepelt a két legújabb God of War-ban, a 2018-asban nem is volt benne, csak említés szintjén, ugye a Ragnarökben megjelent, és ugye a Daredevilből ismert Deborah Ann Woll játsza a karaktert, és ugye ő Atreus anyja, illetve Kratos felesége, és ilyen visszaemlékezésként volt bent a játékban. Sokat nem szerepelt a játékban, de nagyon fontos szerepet töltött be, hiszen ő indítja el Atreust és Kratoszt ugye az útján, illetve tőle kapja meg Atreus az íjat, illetve Kratostól ugye a Leviathan X-et, ami elég fontos is volt a két játékban, illetve a Ragnarökben voltak különféle mellékküldetések, amivel több infót megtudhattunk Faye-ről, például Thorral harcolt ugye egy ilyen mellék területen, ami fontos volt, és most kiderült, hogy elvileg már jövőre érkezhet egy spin-off God of War, amiben őt fogjuk irányítani, ami azt jelenti, hogy ez egy előzmény játék lesz. Elvileg más lesz a gameplay, mint a legújabb két God of War-nál, elvileg egy akciójátékról beszélünk, de nem olyan lesz, mint hogyha Kratos-t irányítanánk, inkább ilyen Devil May Cry-szerűség, hack and slash-szerű játék lesz. Elvileg idén nyáron valamikor be fogják jelenteni, és már meg lehet, hogy jövő év elején, tehát még nyár előtt érkezni fog a játék, szóval elég hamar érkezik. Azt is említették, hogy nem a norvég mitológiában fog játszódni, tehát valahol máshol fog játszódni a játék, nem tudjuk, hogy hol. Valószínűleg ebben a játékban megismerhetjük jobban Kratos feleségét, megtudhatjuk, hogy hogyan találkoztak, hogy szerezte meg a Leviathan X-et, gondolom ilyen fontosabb dolgokra fény fog derülni, illetve a rajzokról is biztosan lesz szó, úgyhogy igazából nem tudom, hogy szüksége van rá, de egyébként nem tűnik feleslegesnek sem, és így, hogy tudjuk, hogy jönni fog az egyiptomi God of War, a remake, szerintem simán elférhet ez a játék is, meg lehet, hogy egy másik csapat dolgozik ezen a játékon, az is meg lehet, hogy nem akkora volumenű lesz, mint a Ragnarök vagy a 2018-as God of War, hanem egy kisebb játékról beszélünk, úgyhogy igazából a fejlesztés sem tart olyan sokáig, mint például a Ragnaröknél volt. Minden esetre érdekesen hangzik, és szerintem Kratos ugyanúgy benne lesz a játékban, legalábbis pár jelenetben biztosan bele fogják tenni, főleg így a játék végére, ebben biztos vagyok, és az is meg lehet, hogy ebben a játékban fogják úgymond felépíteni a következő God of War játékot, tehát az egyiptomi részt, meg lehet, hogy olyan jelenetek vagy olyan dolgok lesznek benne, amik úgymond felépítik a következő játékot, szinte ebben biztos vagyok. És ha már beszélünk a God of War-ról, bemutatták az első hivatalos képet Kratosról, illetve Atreusról a God of War sorozatból, hogy fognak kinézni, és hát igen, jött hideg-meleg ezzel a képpel kapcsolatban. Atreus nagyon furán néz ki, a haja is fura, meg olyan alacsony, meg duci az arca, nekem annyira nem tetszik. Kratosszal úgy egyébként nem lenne probléma, a szakállon még dolgozni kell, mert szerintem nem elég erős és nagy a szakája, lehet egy kicsit feketébb, illetve az arc kifejezés is elég furcsa ezen a képen, de szerintem maga a kosztüm amúgy jól néz ki. Ebből az egy képből nem temetném el a sorozatot egyáltalán, illetve maga a színész is kitette, hogy ne higgyünk mindent, ami az interneten van. Nem tudni, hogy ez mit jelent, hiszen ezt a képet maga a Sony rakta ki, tehát elvileg nem egy kamu kép. Az is meg lehet, hogy AI-jal is belenyúltak, és akkor nem teljesen real a kép. Egyelőre nem tudni. Az is meg lehet, hogy ez egy gyors összerakott kép volt, és sokkal jobb lesz a sorozat, ami jönni fog. Ami biztos, hogy az előzetest érdemes lesz megvárni, nem szabad egy kép alapján ítélkezni, de még mindig azt mondom nektek, hogy ez a kép még mindig jobban néz ki, mint sajnos a Last of Us-os Ellie, úgyhogy én még azért bízok benne. Ha tetszett ez a mai videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha nem vagytok, és legközelebb találkozunk. Én viszont mára mentem, én Rich Geek voltam, sziasztok!